Vendég a háznál. A Kossuth Rádió műsora gyerekekről felnőtteknek. Miről szeretnél beszélni? Arról a zseppénzekről. Van neked? Néhány van, csak jól el szoktam dugni otthon. Hova szoktad eldugni? A pénztárcámban. Aztán a pénztárcát dugom el. És a pénztárcát hova dugod el? A szekrényem mögé. Miért dugod el? Azért, hogy mert nem szeretem azt, hogy apa és anya megtalálja, mert azt szeretném én mindig, hogy ők ne tudják soha, csak én tudjam elővenni. Azért, mert azt szeretném, hogy apa és anya tudja keresni. Hogyha kérnék, hogy mutasd meg, akkor megmutatnád nekik? Nem, azért nem, mert utána meglátják, hogy honnan veszem elő, és tudják, hogy hova rakom vissza. És jó érzés, hogy titkos helyen van a pénzed? Igen. Neked is van zseppénzed, az előbb mondtad? Csak kevés. Kettő van nekem. Van egy 1000-ese, meg egy 2000-ese. És hány éves vagy? 4. Mit csinálsz az 1000-essel, meg a 2000-essel? Semmit. Hol tartod? A óvodában. Tomaszos pénztárcájában. Vettél már valamit az életben? A csotitat vettem. És te vetted a saját pénzedből? Nem, csak tanuljából. Anyu pénztárcájából? Nektek van zseppénzetek? Nincs. Van. Igen. És egy perselybe, ami ilyen kutya van rajta, meg macska. Olyan a perselyed? Honnan van a zseppénzed? Hát mindig az úton eldobnak, akik járnak az úton, és akkor őktől megtalálom a pénzet, és beteszem a perselyembe. Mennyi pénzed van? Írtósok. És mind az utcán találtad? Igen. Szüleid mit szólnak hozzá? Jót. Örülnek neki, hogy gyűjtesz pénzt? Igen. Költöttél már belőle? Miért nem? Mert még majd fogok, de még nem. És mire fogod költeni? Hát gumicukorra. Honnan van a zseppénzed? Mindig, amikor megyünk a boltba, akkor teszem a 100-ast a kocsiba, és mindig megkapom tőle a 100-ast. Gyűjtesz valamire, vagy rögtön el is költöd? Gyűjtök valamire, Legóra. Köveket árultunk a barátnőjében, mindenféle volt rajta, és úgy lett pénzem. És mik voltak a köveken? Rajzok, festettük. Honnan szedted az ötletet? Onnan, hogy gondoltam. Hol árultátok? Balatonon. És ott árultuk egy asztalnál, és mi meg leültünk padra. És sok pénz összegyűlt belőle? 3000. Mit csináltatok utána azzal? Elraktuk, és megtartjuk. Nem is csináltok vele semmit? De én vettem belőle egy mágnest a nagymamámnak. Hogy neki? Mert gondoltam, hogy veszek neki ajándékot. Magadnak vettél valamit? Nem. És maradt még belőle? Még nagyon sok. Nagypapámtól is kapok pénzt. Amikor jól viselkedek, csak akkor. Mit jelent, hogy jót viselkedsz? Mit csinálsz, meg mit nem? Azt, hogy segítek neki télen behozni a fát, segítek meggyújtani a kandallót télen, meg segítem kitakarítani, kipucolni az ablakot. Segítek neki kertészkedni a nagymamámnak, meg a nagypapámnak. És akkor is segítenél, hogyha nem kapnál zseppénzt, érte? Akkor is. Kitől szoktál kapni zseppénzt? Apukámtól. Hétvégén egy 100-as. Megtartom és gyűjtök egy gyerek laptopra. Mióta gyűjtesz rá? Körülbelül egy éve. És még mennyi kell hozzá? 8000, vagy már 6000. 8000 forintom az van, és most már kaptam egy 2000-est, úgyhogy 10 000 van, és akkor már csak 6000-et kell összegyűjtenem, de még nem tudom, hogy 6000 hány százat. És azt a 2000 forintot, ezt miért kaptad? Táborra, de inkább megtartottam. Hogyha valamit meg szeretnél venni, és tudod, hogy van pénzed, de gyűjtesz a laptopra, akkor mit csinálsz? Nem veszem meg. Nehéz megállni, hogy ne vedd meg? Nem. Hány éves vagy? 8 leszek. Azt hallottam, hogy te dolgoztál már. 2-szer is volt. Mit csináltál? Hát, dolgokat kellett
csinálni. Például, hogy úgy kellett csinálnom, mintha aludnék. El kellett játszanod? Igen, hogy becsukom a szemem. Még volt olyan is, hogy toltak babakocsiban, és akkor el kellett vennem egy bácsitól a macit. És akkor odaadtam, aki tolta a kocsit, megnézte és visszaadta. És olyan ügyes voltam, hogy még oda is adtak egy macit belőle. Például az alvást, azt hogy tudtad eljátszani? Lefeküdtem az ágyra, és becsuktam a szemem. És miért kellett ezt csinálnod? Azt sem tudom nagyon. Én például úgy emlékszem, hogy láttalak téged a tévébe. Igen, hogy érted? Tudod-e, hogy miért kellett neked ezt eljátszani, az alvást? Hát azt nem tudom. És mennyi pénzt kaptál érte, azt tudod-e? Azt nem tudom, de olyan biztos tudja. És mit csináltál a pénzzel? Hát még nagyon semmit, de Hova tetted? a persejembe. Milyen persejed van? 2 malac persejem. Egy sárga, egy kék. De ez nem olyan, hogy így szét kell törni. Nem alul, csak egy kulccsal kinyitjuk és kirajzunk belőle. És akkor sok pénz volt, amit így bele kellett egyenként dugni? Már elég sok pénzem van, mert a kék malacba nagyon nehéz már, a sárga nem nehéz, de nagyon sok ilyen nagy pénz van benne. Ilyen papírpénzek vannak benne. Mert hát papír az nem. Meddig fogod gyűjteni? Nem tudom. Akkor elfogy, akkor csak kinyitom, aztán kirázom belőle, úgyis el fogom még használni. És mire fogod elhasználni ezt a sok pénzt? Valamit venni a játékboltba, csak most jön mindjárt a szülinapom, most még nem vehetek semmit, mert Miért nem? a szülinapomon is sok ajándékot fogok kapni, gondolom. Lehet, hogy egyforma lesz, és akkor inkább onnan kapjam, mint vegyem. És akkor utána? Hát már találtam egy pár játékot, ami ilyen 10 000-be kerül, vagy valami ilyesmi, de annyi biztos van. 10 000 forintot biztos van már? Igen, már vagy 50 000 is van talán. Hogy lehet az, hogy ilyen sok pénzed van? Egyik persejbe 50, másikba is, azt hiszem. Az együtt az mennyi, tudod már? 100 000? Hogyan lehetne még jobb a világ? Ha tudnánk varázsolni. Ide varázsolod, amit szeretnél magadnak. És akkor te mit varázsolnál ide? Hát én sok pénzt, és akkor anyukámnak, meg apukámnak adnám, és akkor tudunk vásárolni sokat. Meg bármikor vennénk egy új házat, ha születné még testvér. Szeretnél még kis testvért? Hát nem, csak anya gondolt rá, amikor egyszer beszélgettünk. És akkor a pénzzel segítenél anyának meg apának? Igen. Holnap, mint minden pénteken, a Gyerekeké lesz a stúdió.